érves, hogy mind a kettőtől annyira tudják fizikától még. Az attól függ. Na jó, ha nem kérdeznek ilyen hülyeséget, inkább a fizikáról menjünk át a földrajz területére. Földrajzból mi újság van, milyenek lettünk? Mondjuk, hogy jó. Jó, tehát még az milyen vagy jó, hát aztán úgy is kiderül, de én azt hiszem, hogy legalább az elején menjünk neki pozitívan. Azt mondja, hogy... Hova? Ezekre is tudnék választ, de majd összehozzuk, jó? Azt mondja, hogy az azért, hogy nem mondja a részet. Melyik a kapuktólás? Szerintem. A bodrom, a marca vagy a lába? Nagyon jó, mert ő a Tiszának a mellékfolyója. Köszönjük, hogy Zsuzsi egyszerűen ünnep, amit itt ma a Földrajz címén művelünk. Én remélem, hogy a tanár is hallja, és mindenféleképpen megjelenti Földrajz tanár, hogy tanárnő itt van? Nincsen? Akkor meséljétek el, hogy a lányok kerékvágják. Legalábbis így. Na nézzük! Mikor alatt, ez egy picit a földrajzi mellett inkább történelmi kérdés, mikor alapították hazánk első nemzeti parkját? 73-ban, 75-ben vagy 76-ban? 73. Nagyon jó, köszönöm szépen! Ünnep, mit szeretnétek? Kék vagy piros szaloncukor? Lányok, maguk egy kék, és megint egy kék. Köszönjük szépen, most a lányok is voltak a színpadon. Na ugye, látjátok, hogy nem olyan, jöjjenek még a lányok, jó? De gyertek! Szia, mi ez az arcodod? Nagyon szép. Lónak vagy maszkírozva? Igen! Én le? Nagyon jó. És hogy választottad ki? Ló a kedvenc állatod? Igen, nekem volt jó. Volt vagy tényleg is tudsz valóni? Tényleg? Gratulálok meg, és ez is egy rózsaszínben, tehát hogy egy témánál maradjunk, hogy ez micsoda. Ez is jó, őrület. Figyelj, lovas kérdéseim nincsenek, de szerintem nagyon jó, találtam egy jó. Pont neked. Bocsánat, egy bemutatkozást kérlek, ezt elfelejtettem. Alexandra. Andrási Karina. És Karina. Szép neveitek vannak, fantasztikus. Na, figyelj, ha már itt a lovaknál tartottunk, olyan kérdés,